Isten hozott. Ismerd meg önmagad. Isten hozott. Azt a témát feszegessük, mit jelent az élet és mit jelent a halál. Nagyon-nagyon sok évet éltem le tévhitbe, tévelyekbe. Bevettem a maszlagot. Bevettem azt a programot, amit talán már az anyamékbe magamba szívtam. Mondhatom, hogy szívtunk mindannyian. Hogy van élet, meg van egy halál, és akkor itt vége. Ötven éves elmúltam, amikorra tudatosult bennem mindaz, amin átmentem, átégtem, több évig tartó beavatások sorozatán, amik mentén megtapasztaltam, hogy milyen a testem itt hagyni, visszamenni a fénybe, abba a rezgéstérbe, abba az energiaminőségbe, ahonnan jöttem. És visszajöttem. És mindezek beavatásokkal, fantasztikus, megvilágosodott nirvána élményekkel, érzésekkel, tudással, fénnyel, vagy a semmivel, a mindennel, a létezővel összerezegve, annak állapotán vanni, lenni, létezni. Spirituális körökben, mikor még nem voltam nyitva, hallottam, hogy valójában a halál olyan, minthogyha levennénk a cipőnket, és itt hagynánk. Kilépünk belőle. És amikor 97-től elindult a tanítás, megnyílt a tudás, és jöttek a beavatások, akkor átéltem, átéreztem, tudatosult bennem, hogy valójában én minden este kilépek a cipőmből, és átdobom magam valahova, az álom, az alvás minőségén, egy olyan rezgéstérbe, egy olyan tudatsávba, ahol az elme megpihen, viszont olyan dolgok történnek velem, amik esetleg álom a formájában, az álmok szimbólumán üzenetek, jelek minőségén tanítanak, taníthatnak. Ha felismerem az üzenet lényegét, amit a lélek szellem üzen. És valójában rájöttem. Minden egyes este picinke halállal megyek át a fénybe, csak nem vagyok tudatában. Azokon a beavatásokon, amikor a testem elhagytam, itt hagytam, és volt olyan is, amikor nem működött semmi, a test tudatta teljesen önmagát feladta. De mindig volt egy szál, egy finom szál, amely teljes bizonyossággal, biztonsággal tartott életben a formát, a sejtjeimet, és várta vissza,
hogy hozzam azokat az információkat a fénynek azon minőségét, amit az elme mint egy szita átszűrné, nem engedné, vagy áthoznám szövegbe, de nem tudnám úgy átérezni. Ezeken a beavatásokon teljes egészben az érzelem magas szinten a tudattal párosulva, összekapcsolódva a tudást adta és mutatta, hogy az élet végtelen, örök. Nincs élet, és nincs halál. Van ide át, oda át, de valójában lelkem magja, ősvalomban. Itt van annak lenyomata, ami odát van. És azok, akik testüket elhagyták, itt hagyták az alanduban, a föld anyagában, lelkük, szellemük visszatért őshonukba, ők a valós érzelem minőségén, a szeretet egyetemességén itt vannak. Őrizzük lelkünkben annak a szeretetnek a minőségén. Ami az istenségünk, ami az isteni eredetünk, ami a fényrezgésén és a fényen túl a létezés. És hogy miért tették, s teszik? Hogy megfélemlítenek a halál félelemmel, manipulálnak minket. Erre a kérdésre mindenki adja meg a választ. Adott készségének szintjén. Nekem nem dolgom ezt kifejteni. Az én tudatom sávján, tudatosságán tudom. Ezt a témát azért is vettem elő, hogy mindazokat megnyugtassam, akik félnek, rettegnek, aggódnak. Mi lesz, ha? Az a valós öröm és az a valós boldogság, ami az eredő, ami eredendően a valóságunk. Az tud felszabadulni bennünk. Mert az az odaát, amit megtapasztaltam, az itt van bennünk. Ezt kellett tudatosítanom. Ezt kellett tudássá tennem, mint a tudást áthoznom, szavakba foglalnom. És teremtő önismeret néven továbbítanom, most már oktatnom. Azaz az embereket ébreszteni, emlékeztetni. Hogy tudatosuljon bennük az a végtelen tudás, ami ősvalójukban rejlik. Ennek a tudásnak a mentén már nem lehet megvezetni, manipulálni.
És ekkor nyer értelmet az a szó, hogy hit. Ez nem valláshoz kapcsolódik. Minden ember valóság. Nem csak a szerethetőségének a hite, hanem a hit a teremtő erejébe. Hit az életben, az élet élésében. Hogy igen, élek, és nem félek. A halál egy más minőségű élet kezdete. Véget ér az árnyékvilág anyagán, az árnyékén tulajdonságok sokaságán a tapasztalatszerzés lehetősége, és amit összegyűjtöttem, mint méhecske a kaptárba, viszem valós otthonomba. Ébredjünk, emlékezzünk. Ha felismerjük, kik vagyunk valójában, az életet élhetjük. Valóban élhetjük. Ne csak féljük. Éljük. És hogy mit hagyunk majd itt? Az minden egyes pillanatban dől el. Az adott pillanatban. Mint egy pecsétet. Úgy hagyjuk itt majd igaz tiszta értékeinket. És persze mindazt, ami valótlan. De egy biztos. Az egyetemes szeretet rezgésén, minőségén szeretteinkkel örökkön élünk. Bennük, magunkat, általuk éltetjük. És azok, akik már elmentek, bennük fényük él. Szerethetőségünk hitén, a szerelem állapotán, ami a fény. A halál egy szó csupán. Az elme fogalmán. Valamilyen szóval ki kell, hogy fejezze. Véget ért. Ez. A félelem rezgésén, ami mondhatnám, hogy egy álfény, valótlan, véget ér, és megnyílik az, ami mindig is itt volt bennünk, ami igaz tiszta, nemes, áttetsző. Kívánom mindenkinek, nyissa magában ezt meg. Élj át és érezze át. És ha ennek mentén éli önmaga valóságát, soha többé senki nem tudja megvezetni. Nem tudja megfélemlíteni. Kipukkad a haláltól való félelme. Kipukkad minden, ami valótlan. Mindent magunkban őrzünk. Minden tudás itt van bennünk. Szabad a döntésünk.
önismeret, tudatosság, isteni eredetünk, teremtői mi voltunk felismerése, megnyitása, átlátás a valóság oldalára, tudatosítása ennek a csodának, rálátás a valótlan világra, az illúzióra, a káprázatra, és annak bölcsessége, ahogy ezt a két minőséget megéljük, magunkban rendezzük, és életünket tudatosan a kezünkbe vesszük. Istenem!